Első namibiai vadászutamat nagy izgalommal vártam, míg egyszer csak eljött a nagy nap. Szerencsére jól meg volt szervezve minden, így semmi negatív előérzésem nem volt az egyébként igen nagy odafigyelést igénylő előkészületek alatt, így álmodozhattam nyugodtan. Alig vártam, hogy megpillanthassam, milyen igazából Afrika. Ciao, Tomi. Szevasztok, Mikál. Szia. Minden rendben, megvan? Minden rendben van. Okay. Puskák, csomagok. Megvan minden. Lőszer. Az benne van a nagy táskában. Jó, nem maradt el semmi. Nem. Milyen utatok volt? Utam szervezője Sallai Tomi már a reptéren várt egy mikrobusszal, mivel Kutakoltól még 480 kilométert kellett utazni. A hajnali hőmérséklet igencsak meglepett. Nem csalás, nem ámítás, a hőmérő -9 fokot mutatott. De miért is csodálkozunk? Namíbiában júniusban tél van, így az éjszakai fagy normálisnak mondható. Csak mi, európai emberek gondoljuk azt, hogy Afrikában mindig forróság van. Útközben megálltunk a térség egyik leghíresebb preparátum üzemében. Hihetetlen mennyiségű preparátum és kitömésre váró trófea volt itt. A munkások legnagyobb része fekete, akik a szerény bérük ellenére jókedvel végzik dolgokat. A trófeákat leadó vadászok, az utazók szívesen vásárolnak hazafelé a családnak és a barátoknak valami ajándékot.
Az üzem mellett egy szuvenírbolt található. Az egész apró csecsebecsék mellett igen értékes művészi alkotások és emléktárgyak várják gazdájukat. Az aszfaltút hamar elfogyott, jelezve, hogy a városok már távolodnak. Hosszú porcsíkot húzva magunk után, hamarosan megérkeztünk a farmra, ahol a következő hetet töltöttük. Hello! A házigazda, későbbi vadásztatom, meglepetésemre egy hölgy volt. Antia a búrokra talán nem mindig jellemző kedvességgel és vidámsággal fogadott minket. Nog ein Thomas. Welcome. Everything Bitte. all right? Thank you very much. Das ist Omuramba Hunting Lodge. Sehr schön. Baden. Da ist ein Baden, nix kalt. 16 Grad. Sehr gut. 16 Grad. Und das ist die große Lapa. Salzwasser. Und dort ist eine Welcome Drink. Ó, Für die Gäste und für dich. Tomikám, gyere. Ó, köszönjük. Egyet vegyél el te is. Welcome bei Omuramba Hunting Lodge. Danke sehr. Isten hozott. Köszönöm szépen. Egészségedre. Egészségedre. Cheers. A szállás minden igényt kielégítő, de mégis családias volt. Az étkezések kiemelt hangsúlyt kapnak errefelé, így annak módját is megadják. Bár a gazdák fő bevételi forrása a szarvasmarhából ered, a vadászat is fontos szerepet játszik. Járműparkjuk erre a tevékenységre is specializálódott. Mivel fegyverünk a repülőút alatt kikerül felügyeletünk alól, így mindenképpen ellenőrizzük annak pontosságát.
A tapasztalat szerint a lövések általában feljebb kerülnek az itthon beállítottnál, aminek oka talán a kissé ritkább levegő lehet. Ciao. A második nap reggelén csíkos gnúvadászatra indultunk. A 33 000 hektáros területen majdnem egy órát autóztunk, persze közben rengeteg vadat is láttunk, mert errefelé nappal is mozognak. Hamarosan elérkeztünk arra a helyre, ahol Bushman kísérőnk Jákob legutóbb egy nagy csordát látott. Nem is csalódtunk. A hatalmas réten rengeteg vad, köztük 100-nál is több csíkos gnú legelt. A tüskékről kialakított képem hamar megváltozott. Eddig azt hittem, hogy a kökény és a csipke nagyon szúr, de már tudom, hogy csak simogatnak. Az afrikai akáciák tüskéi olyanok, mint a megfent horgok. Jákob vezetésével becserkeltünk úgy 300 méterre a csordához, amitől teljesen külön, egymagában egy öreg bika legelt. Jákob egy bokor mögött marasztalt minket, majd számára magától értetődően térdre ereszkedett, és elindult egy megfelelő pozíciót keresni. Mit maradunk a Tobiasszal? Ti menjetek az Andával. Okay. Miután a csorda nem reagált a mozgására, így minket is áthívott a következő bokor mögé.
Már csak 260 méterre voltunk a bikától. A gnú mit sem sejtve tovább legelt, így úgy határoztunk, hogy közelebb megyünk. Egy fiatal jávorantilop azonban majdnem meghiúsította kísérletünket. Szerencsére olyan tapasztalatlan volt, hogy gyanúja ellenére csendben, nyugodtan továbbvált. Nem volt más hátra, mint leadni a lövést. Wow. Super schießen, super. A lövedék a nyaki gerincet érte, ami szemvillanás alatt szinte kirántotta az életet a vadból. Fogd meg, Tomi, egy picit le. Kimelegedtél? Kicsit. Nagyon csak. Hogy az meg rögtön összeesett, tehát ebből tuti gerincek egyébként, tehát ami nagyon ritkán előfordul, hogy ugye kiszpak egy olyan mélegű vízben a víziből. Gyönyörű volt a lövés és a helyzet is. Hát ez tök szerencsés, figyelj ide. Annak nincs értelme. Thomas. Dat is een mooi geschiet, nee? Oh, Sehr alte Bulle. Sehr gut. ich habe nicht geglaubt, so groß eine Gnu. Ja. Nein. Tomikám, Szép hadd kósz. gratulálják elsőnek, akkor Ja. én leveszem a sapkámat, engedtem meg a barátom, hogy első afrikai vadat hoz nagy szeretettel. Gratuláljak. Köszönöm szépen. Meine erste Afrika-Antilope. Well done. Danke. Gratulálok. Danke. Danke. Tehát azért benne van azért a véletlenben a szerencse is, hogy ezen a helyen tudtad eltalálni. Azt tudod, hogy ide. Mert oda céloztál, de hát azért akár is van azért a 240 méter, ez Jó, hát 240 Busnál méter megvettem volt. 240. Én ide céloztam, ez körülbelül a lőszer az esik Meg egy azért- ilyen 20 centit. Nem Hát is- egy pici benne volt. De azért nem teljesen át keresztbe a vad. az Tehát is. nem teljesen Mindegy. keresztbe Hát át. ennél jobban akkor sem lehetett Az a volna lényeg, helyben hogy megvan. marasztalni. Gratulálok Szerencse még is kell. egyszer. Hát a vadászathoz tudod, mi kell? Szerencse. Rengeteg szerencse is megvan. Chico. Csíkos gnó. Das ist der A bajom, hogy Eet.
Kedves Tamás, nekem jutott az a megtisztelő feladat, hogy első afrikai vadadnál Afrika vadásszá avathassalak egy kiváló trófájú Csikós Nóbika mellett. Engedd meg, hogy legelőször is a vad nevében, másodszor engedd meg, hogy a mi nevünkben, az én nevemben, és harmadszor pedig adjunk hálát Hubertusnak, hogy itt lehetünk, és egy ilyen trófea mellett tisztelkedhetünk. Tomikám, engedd meg, hogy a botot továbbadjam, és a ceremónia szertartásának a további részét Antia folytassa. Tomi! Oh nein! Ezt látom hát, apa. Nagyon szép Csikós Nóbika. Gratulárom. Ezt látom. Danke. Danke. Tomikám, még egyszer. Köszönöm. Gratulálok. Edwin Ria!